Hello, sziasztok! Szóval, Katba szigetén szálltunk meg, és onnan mentünk el egy hajós túrára a Ha Long Bay-be. És ezt azért csináltuk így, mert Ha Long Bay ez egy nagyon-nagyon felkapott turista állomás Észak-Vietnámban. Ha jól tudom, a 2000 szigeti öblének is hívják, és nem véletlenül mindenütt ilyen gyönyörű, nagyon magas, ilyen meredek sziklák, illetve kis szigetek állnak ki a vízből. Álom szép. Amint látjátok, az időnk sajnos nem tökéletes, de mi élvezzük, mert legalább nem égünk le nagyon. Kaptunk másfél órát, hogy ezek a kis szigetek között szabadon, amerre csak akarunk, kajakozhassunk.
Amint látjátok, az időnk sajnos nem tökéletes, de mi élvezzük, mert legalább nem égünk le nagyon. És azt kell erről tudni, hogy elképesztően gyönyörű, majdnem olyan gyönyörű szerintem, mint a tájföldi Phi vagy a Krabi túra, viszont nincs annyi turista, hogyha ezt a Katba nevű szigetről intézed el, mert hogyha egyenesen bemész a Halong Bay-be, akkor ez nagyjából valószínűleg egy hasonló élmény lesz, mindenütt turisták, rengeteg hajó, te ezt valószínűleg nem fogod tudni annyira élvezni, ezt a gyönyörű tájat, mint hogyha Katba szigetéről mész, mert itt egy kicsit más útvonalon mennek, nyilván nekik ez így közelebb van és logikus, és nincs annyi ember, álomszép, itt is gyönyörű, tehát én nekem vetekszik, sőt talán még meg is előzte a tájföldi látvány. Szerintem mindenképpen. Igen, elképesztően gyönyörű. Annyi, hogy nem csak hogy szebb, de még jelentősen olcsóbb is. Ez az utazás $15 került fejenként. Ez egy egynapos túra. Megnéztük, egy kétnapos túra körülbelül $150 kerül, hogyha az interneten foglalod le. Ezért utaztunk mi ide, Katbára, és ott vettük meg a túrát. Ja, amúgy a túra elképesztően felszerelt, mert ebben a $15-ban belefért az, hogy minket reggel 8 órakor fölvettek a szálloda előtt egy busszal, kivittek a kikötőbe, ott ugye egy hajóra tettek, és álomszép részeken áthajózva elvittek minket egy helyre, ahol kaptunk másfél órát, hogy ezek a kis szigetek között szabadon, amerre csak akarunk, kajakozhassunk. Ugyanúgy barlangokon átkajakoztunk, mint Tájföldön, ott a James Bond sziget környékén. Elképesztően zseniális volt, és másfél óra után pedig átvittek minket egy másik öbölbe, ahol pedig úszhattunk egyet, beleugrálhattunk a hajóról a vízbe, kiúszhattunk a partra, élvezhettük az életet. Amúgy a kajakozás másfél órára csak annyit, hogy ide másfél óra több mint elegendő lesz. Jó, és ne felejtsük el, kaptunk ebédet is, ami nagyon jó volt. Volt választék, volt csirke, tofu, zöldségek, ilyesmi. Ja, tényleg kifogástalan, és mindenki jól lakott. Igen. Nem biztos, hogy a legjobb ötlet most dumálni, de gondoltam, elmondom, hogy most a Monkey Islanden vagyunk, és a nevéből adódóan tudhatjátok is, hogy tele lesz majmokkal, de nem csak a majmok érdekesek itt, hanem van egy magasabb szikla, aminek a tetejére föl lehet menni. Hála Isten, mindenki most pont oda akar fölmenni, úgyhogy ha nem halsz meg, akkor állítólag nagyon szép a kilátás a tetejéről. Illetve hát alig vannak a szigeten, de mindenki a tetejére akar menni, úgyhogy valószínűleg ott egy picit többen leszünk. Ahogy meghalsz. Megyek, kicsit be vagyok folyva. Meg kell, hogy mondjam, hogy ez volt a második legnehezebb terep, ahol valaha életemben jártam.
Az első az Horvátországban van, a Mali Alan nevű hegy. Amúgy a Winnetou című film borítója ott van lefotózva, illetve azt a hegyet fotózták le, illetve ott is forgatták a film jelentős részét a környéken. Amúgy, ha majmokat akarsz látni, csináltam róla egy epizódot még Tájföldön, 10 perc majom, nagyon aranyosak, nézd meg, a link a videó alatt. Don't you know, it is getting hard, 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 hard. I need secrets to be a part of me. I need hard I need hard. Reméljük nagyon tetszett a videó, srácok, mi rettenetesen jól éreztük magunkat. Ha szeretnétek látni a következő epizódokat, és akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, és akkor találkozunk a következő részben. És nyomjatok egy lájkot! Ja, végnapot!